Sziasztok! Na, még talán maszkába se voltam sose a videókba. Fú, de utálom. Ti hogy vagytok ezzel a maszkákkal? Borzasztóan rühellem. Borzasztóan rühellem. Fú. Nagyon. Nagyon. Na de mindegy. Ez van. Eszkő szeretni. Ha nem szeressük meg, akkor meg szerelem nélkül is csináljuk, az kész. Mi? Ez a rendje módja. Péntek van. Az utolsó hét. Az utolsó nap a héten, ahogy mikor óvoda van. Hát Krisztián már nagyon nehezen bírja. Fú, de utál óvodába járni most. Nagyon utál. Nagyon utál. Jaj, szegénykém. És ennek hangot is ad. Mindenféle fórumon, mindenféle módszerrel. Nem bírja. Nem bírja az óvodát. Nem bírja. Nem. Se a gyerekeket, úgymond, hogyha... Tehát egy-két barátja van, nem sok, egy pár barátja van, akikkel szívesen játszik, de ugye sokan vannak ilyenkor a csoportban, és nem szereti azt a tömeget, ugyanolyan, mint az én meg az apja. Amúgy. Zavarja sok gyerek, zavarja a zsivaj, nem tud úgy feloldódni, nem tud olyan nyugodtan játszani, úgyhogy hú, mennyi autó, te drága kenyér! Ó, kenyér, bakker kenyeret nem vettem. Na, most voltam pedig a A, B, C, B. Ó, te jó ég! Mennyi autó? Ó, itt is mi a menkű van? Mi van, gyerekek? Mi van itt? Mi van itt? Armageddon, vagy mi? Az orvosi rendelőnél nem lehet megállni konkrétan. Hú, atya. Most nem tudom, hogy beálljak ebbe a parkolóba, vagy ne álljak be. Hát komolyan, gyerekek. Fölösleges beállni. A Lacikának mindjárt neki megyek. És inkább beállok oda hátra föl. Hát, ha itt jobban be tudok állni, gyerekek. Hát tökre tele van az egész parkoló a kutya életbe. Tökre tele van az egész parkoló. Tökre tele van. Most jól eldumálok itt nektek a nagy semmiről, mi? Azt én feldénáltam, amúgy. Bánom én. Bent vagyok, az a lényeg. Ó, már jönnék az orvosi rendelőben. A leletemért. De csak annyi kéne, hogy ideadják a papírt. Mert nem akarok beszélgetni meg semmit, mert beszéltük tegnap telefonon. Csak maga a dokument kéne. De akkor bemenni a gyógyszertárba, hogy a hormonomat írják akkor föl. Vagy föl nem írják föl, hanem rendeljék meg. Mert ez a gyógyszertár nálunk olyan, hogy itt sosincs semmi. Tehát itt nem olyan, hogy most itt van készlet, aztán hanem ilyen különleges eseteknek, mint én, akinek ilyen különleges hormonok kellenek, amit nem mindenki szed, ezért nekem külön meg kell rendelni. Amíg be voltam állva egyfajta dózisra, addig jó volt, mert kedves volt a gyógyszerésznő, és ő mindig, amikor elhoztam azt a dobozt, akkor ő mindig utánrendelte a következőt, és akkor, amikor mentem, akkor nem kellett megrendelgetni, hanem volt készleten. Viszont most, hogy hol ilyet kell szedni meg, hol olyat kell szedni meg, hol amolyat kell szedni, ezért most egy kicsit ez így meredek, de meg kell rendelni. És hogyha most megrendelem, akkor délutánra jön meg. Úgyhogy megyek, megnézem, hogy tudok-e valamit intézni. Remélem a doktornőnél nincsenek 860 000, mert ha igen, akkor jövök. Na csajok, micsoda kalandos parkírozáson vagyok túl. Na várjatok, most tolatok. Ahogy a kedves barátnőmnek nagyon tetszik, curikolok. És most ide becurikolok. Ide. Át a túloldalra, aztán innen meg egyenesen. Go! Hát képzeljétek el, ki akartam állni,
aztán jött egy muki, egy autóval, és beállt mögém, de úgy, hogy nyugodtan elfértünk volna egyébként egymástól, ha kitette volna teljesen az elejéhez a kocsi orrát, de nem, mert a kocsinak a lökhárítója, az övé, meg a vonóhorog, meg minden olyan szinten az én tolató mezőmbe esett, hogy én, ha itt ki akartam volna egyenesen tolatni, akkor neki megyek a vonóhorognak. Tehát, és akkor így ahogy visszapillantóban megláttam, megáll, mondom, ez nem megy előrébb, vagy mi van ezzel az emberkével? Hát nem ment előrébb, hanem az úgy, na mondom, most itt hogy fogom tekergetni a kormányt, és akkor ahogy így nézem a visszapillantóba, azt látom, hogy gurul az autója. Gurul hátrafelé, kifel a parkolóból. És akkor mondom neki, kinyitom az ajtót, mondom neki, halló! Hát mondom, a kézit szerintem nem húztad be, vagy nem jó, vagy nem tudom, hogy mi van, de mondom, gurul a kocsi. Még jó, hogy nem tolattam ki. Mert ha kitolatok, odáig, ahol ő állt, és akkor kezd el nekem gurulni, hát akkor nekem jön. Azt mit tudok vele csinálni? Jön, ott nekem gurul az autója. Tehát egy álló autó nekem gurul. Értitek ezt? Jó, és akkor csávó azt mondja, jaj, szóval későn húztam be a kéziféket. És akkor megpróbált, beszállt, beindult a riasztó neki. Jaj. Nem tudta beindítani. Akkor beindította, akkor nem tudta betenni sebességbe. Brügette a motort, mint a csuda. Az Istennek nem akart neki elindulni. Csak brügette, nem találta a sebességet. Nem tudta berakni sebességbe. És odáig volt, hogy van vagy 20 méter hosszú ez a parkoló, és végig kifele gurult háttal a parkolóból, mert addig nem tudta, az alatt a 20 méter alatt nem tudta megtalálni a sebességet, hogy berakja egybe, go! Kifele előre. Hát halálos. Aztán ott álltam, na mondom, most mit csináljak, mert mondom, most csak megvárom, amíg visszaáll ide a helyére, úgymond, mert mondom, most ha én elkezdek innen kitolatni, és ő közben megtalálja a sebességet, és lök egy jó vastag gázt neki, akkor engem cselibe ver oldalról. Úgyhogy, hát mondom, most mit csináljak? Hát akkor csak megvárom, úgyhogy megvártam. Türelmesen, míg ő kegyelme megtalálta azt a nyomvat sebességet, és be tudta tenni sebességbe, és be tudott állni mögém a parkolóba. És jött azt mondja, így jó lesz? Hát mondom, sokkal jobb bátyja, mint az előbb volt, mert konkrétan kigurultál a parkolóból, de még szívesen, hogy szóltam amúgy. A Rányival elindultak kifele a parkolóból, gyalog, aztán utolérte volna őket menetbe az autójuk, de mindegy. Úgyhogy beállt oda, és akkor mondta, bocsi, azt mondja, csak nagyon vacak a váltó. Tudom, azt észrevettem, mert majd kitörted, innen láttam, hogy jaj, tépi. Ez Istennek nem sikerült neki berakni sebességbe. Voltam a doktornőnél, megvan ide adta az asszisztens mi a fenét, a lábboromat, viszont a gyógyszertárban nem tudtam bejutni, mert képzeljétek el, nem tudom, hogy mi van itt. Nem tudom, hogy mi van. Péntek délelőtt van, és akkor most megbolondult mindenki, hogy most azonnal kell a gyógyszer hétvégére, nehogy betegek legyenek, vagy nem tudom. De gyerekek, azt hiszem 8-an álltak a gyógyszertár előtt. 8-an. De úgy, hogy már amikor mentem be a doktornőhöz, azok mindegyik, tehát nem változott azóta semmi a soron. Tehát ugyanazok az emberek álltak ott, és így eltűnődtem magamban, hogy mondom, odabent mi folyik amúgy, tehát egy kiszolgálás van csak, vagy kiadó, vagy hogy hívják ezt, vagy nem tudom. Mert hogy a sor az nem halad. Beálltam a sor végére, állok, jött Anuska néni. Jaj, azt mondja, gyógyszertárba állnak ilyen sok? Mondom neki, igen, Anuska néni, a gyógyszertárba állunk ilyen sokan. De mondom, szerintem nem fogom megvárni, mondom a sort, majd felhívom őket telefonon. Mint hogy tegnap bántam, hogy felhívtam őket telefonon, hogy jegyzzék már meg, hogy fent van a felhőbe a gyógyszerem. Mert ha fent van, akkor legyenek szívesek megrendelni. De hívtam volna őket az előbb, de nem vették fel, illetve hát foglalt volt. Úgyhogy nem irigylem őket, akik most ott vannak. Na de hát most mit csináljak? Ez a munkájuk. Úgyhogy most kénytelen vagyok őket zargatni telefonon. Tehát muszáj vagyok őket felhívni. Na megyek,
becuccolom a cuccot, ezt jól megmondtam, beviszem a cuccot, amit vásároltam, be voltam boltba, aztán hát, hogy meg is mutatom nektek. Na, itt vagyok, már megjöttem, bent vagyok a lakásba. Itt van a dobozom is, amit rendeltem. Voltam hol? ABC-be értem, mert oda kértem pikpakra. Várjátok, kéne egy késentyű. Felbontom, megmutatom, hogy miket vettem. Igazából ilyen gluténmentes cuccokat, leginkább. Szafi webshopjából rendeltem. Úgyhogy azok vannak itt benne. Van itt nekem róla számla is. Wow! Na! Mutatom, hogy mik vannak ebbe bennem. A legelső, amiért ezt az egész rendelést leadtam, az nem más, mint ez a házi kenyér lisztkeverék. Én már ezt Szafinál annyiszor láttam posztokban, hogy milyen jól néz ki ez a kenyér. És mindjárt megkeresem nektek, hogy ez mennyi volt. 2150 forint volt ez az 1 kilós, igen, 1 kilós lisztkeverék. Ebből egy kenyérhez azt mondja, hogy egy ropogós héjú házi cipóhoz, ami fél kilós kenyér, ahhoz kell 270 g ez a liszt. 270 g, meg kell hozzá még só, citromlé és víz. És gyakorlatilag 2 perc alatt össze lehet állítani a tésztát, utána pihentetni kell, igen, végül pedig 1 órát sütni sütőben. Gondolom megértitek, ha nem, az sem gond, de 10 hónap eltelt, mióta a diétámat folytatom, és azóta egy morzsa kenyeret nem tudtam enni. Semmilyen fajtát nem ettem, semmilyen fajtát nem ettem, és ki vagyok éhezve a kenyérre. Kész. Tehát nem tudok mit csinálni. Hogy ennek milyen íze lesz, azt nem tudom, de ez egy olyan lisztkeverék, amiben semmi olyan nincs, ami nekem nem jó. Úgyhogy ezt fogom kipróbálni, és szerintem nem lesz annyira übergáz egyébként szerintem. Annyi, hogy a hajdinának, ha jól tudom, akkor talán egy kicsit ilyen kesernyés íze van. Nem tudom, majd meglátjuk. De vágyom arra, hogy egy kis kenyeret egyek, hogy akár valami kencével megkenjem, vagy bármivel, vagy csak úgy eszem a kaja mellé, mert tényleg, tehát hiányzik. Azért 10 hónapig nem ettem kenyeret, azért ez is nagy dolog szerintem, de most tényleg azért valami hiányzik. Akkor, ami még ugye nagyon hiányzik az életemből, az a sümetény, és hogyha már hajdina, akkor megpróbálom ezt a piskótát, ami szintén hajdinás piskóta lisztkeverék, tök jól néz ki, maga a piskóta tészta, és egy 20 centis formához kell, 25 deka ebből a lisztkeverékből, kell hozzá egy kis cukorhelyettesítő, citromlé, meg szintén víz, illetve hogyha szeretnénk, akkor mondjuk lekvárral megkenni, de lehet ilyen pudingot kapni náluk, és akkor azzal megtölteni, vagy így, ahogy mutatja, gyümölcsöt rátenni a tetejére. Nagyon jól néz ki itt a kis fotón, hát hogy milyen lesz, nem tudom, de szeretném kipróbálni. Ez volt, várjatok, piskóta lisztkeverék 1849 forint. És akkor még, ha édesség, akkor mutatom a következőt, a palacsinta. Szafi palacsintát már ettem, a másik fajta lisztkeverékéből, amihez tojást kell adni, meg mit tudom én még miket, és úgy tudjuk a palacsintatésztát elkészíteni, és az olyanoknak, akik ehetnek tojást, mert hogy én 10 hónapja azt sem ettem,
hogyha a tojásos dolgokat eheti valaki, de attól függetlenül gluténmentesen, meg tejmentesen, meg cukormentesen étkezik, akkor tudom neki ajánlani a Safinak a másik fajta palacsinta lisztkeverékét, mert az a palacsinta számomra sokkal finomabb, mint a hagyományos. És ez eskü. A szívemet teszem a kezem, esküszöm nektek, hogy sokkal finomabb nekem, mint a hagyományos. Ezt 2 pofára zabáltam, amikor még ehettem ilyeneket, próbálkoztam, hogy vettem ilyen alternatív megoldásokat palacsintára például. Imádtam, de nem ehettem, mert tojás kell ahhoz, hogy ezt tudjam állítani, el tudjam készíteni. Ez egy tekerhető hajdinás palacsinta lisztkeverék, szintén 1 kg-os, és itt azt írja, hogy 1 darab palacsintához 40 g kell ebből a lisztből, kell hozzá eritrit, só, meg víz. És akkor úgy kell összekeverni, egy kis kézi habverővel, pihenés nélkül azonnal kisütni, picit be kell olajozni a serpenyőt, a palacsintasütőt, és akkor úgy. Úgyhogy nem tudom, hogy milyen íze lesz, de kíváncsi vagyok rá, és szeretném majd minél hamarabb kipróbálni, amit időm engedi. Mert ehhez nyugodt körülmények kellenek. Tehát ez nem olyan, mint egy sima palacsinta recept, hogy összekutyulom, mert már álmomból felkeltenek, akkor már rakom bele a tálba a cuccokat, tehát csukat szemmel is. Azért ezekre oda kell figyelni, mert azért ezek nem annyira nagyon magától értetődő, egyszerű kis dolgok. Na akkor, amit még vettem, az egy fűszeres zapköret. Most én köretnek édesburgonyát szoktam enni, meg barnarist jelen pillanatban. Ezeket szoktam, most barnarizs van nekem lepárolva, azt csináltam tegnap pont délután, úgyhogy az egy pár napra most nekem elég lesz. És ugye a zab, mint szénhidrát, ez is tök jó köretnek, viszont úgy magában úgy nem tudom, hogy most hogy készíteném el. Ezért kiszemeltem egy ilyen fűszeres zapköretet, csak nem találom, várjatok a papíron, hogy hol van. Itt van. Ez 953 forint volt, és ez egy fél kilós, ami kicsivel több, mint egyébként, mint a sima zappehely, a Natur, és akkor ezt úgy kell, hogy egy 30 dekához kell 125 g zapköret, meg 20 deka, illetve 200 g víz. Na, helycserés támadás, mert hogy megállt a telefonom, le fog merülni, úgyhogy most gyorsan bedugtam töltőre, és közben folytatom tovább. Szóval kinoás műzli a következő. Ez, mindjárt elolvasom, hogy természetesen édes, fahéjas, almás ízű, gluténmentes, tejmentes, tojásmentes, szójamentes, zsírszegény műzlikeverék. Hogy kell ezt elfogyasztani? Safi Free Quinoa műzli tökéletes része lehet egy kiegyensúlyozott reggelinek, akár növényi tejhelyettesítővel, friss gyümölcs, joghurttal, pudinggal, kásával fogyasztva. Igen, hozzáadott cukrot nem tartalmaz, összetevők, termék, és nincs leírva, hogy ezt hogy kell elkészíteni. Ajjaj! Ajjaj! Hát akkor majd csak úgy leöntöm. Szerintem először vízzel kipróbálom, mert az apkását is azzal eszem. És akkor viszont mindenféleképpen én ezt most ki szeretném bontani, mert ezt az almás fahéjas illatot, nekem ezt meg kell most azonnal éreznem. Tudjátok, hogy milyen kis zizi vagyok. Ó, de kellemes. Ennek tényleg jó kis illata van. És így néz ki belülről. Ott vannak benne ilyen darabok. Amúgy tök jó íze van ennek a kinoának. Ez egész jó. Még gyerekek a végén rá fogok szokni. Na. Akkor. A következő, az apköretet már mondtam. Van nekem egy kakaóporom. 630 forintért. Egy 20 dekás szafis kakaópor. Ezeket nagyon szeretem.
Illetve van nekem egy kényeztetés, mert hogy vettem a fiúknak ezt a La Festa forró csokoládét, és a kisfiam délutánonként szokott magának készíteni La Festa forró csokoládét, és úgy eszi nagy tejszínhabbal. Hú, én megnyelek akkorákat, csajok, de akkorákat nyelek, és most mit vettem magamnak? Isten, találom. Várjatok. Itt van. Tadám! Forró csoki ízű italpor. Én ilyet már régen ittam, a szafisot, ezt, és szerettem. Annyi, hogy ha jól emlékszem, egy picit sűrű lett, amikor elkészült. Tehát olyan fura volt, hogy nem ez mint a kakaó, meg ilyenek, hogy ilyen jó kis híg, lötyi-pötyi, hanem olyan pudingszerű lett. De szerintem fogom szeretni, agam, hogyha majd meginterjúvalom a Tim Mencsát, hogy ezt mikor ehetem az ilyet, megihatom. Úgyhogy, és írja is egy ilyen sűrű, krémes, csokoládé ízű, forró ital készíthető a por segítségével. Szintén ilyen mentes. Zappehely liszt van benne, képzeljétek el egyébként, meg kakaópor, tápióka keményítő, és 100%-os narancs őrlemény, meg természetes aroma. 3 decihez kell 15 g ebből, a porból, meg egy kis cukornak megfelelő édesítőszer valami, 3 deci növényi tejhelyettesítő, és akkor amen. Na, ezt is majd kíváncsi vagyok, majd megkérdezem Timit, hogy mikor fogyaszthatom, és akkor fogok is csinálni magamnak egyet. Kiürült a dobozom. És kíváncsi vagytok, hogy mit vettem az ABC-ben? Nem egy nagy dolog. Megmutassam? Na, várjatok. Itt van a szatyrom. Jaj! Nem pakoltam ki, mert most értem haza. De most itt mindent kiborítok a pultra, aztán kikapcsolom a videót, és akkor folytatom a pakolászást. Hogyha 1000 forintért vásárolunk bármilyen Kinder terméket a Coop-ban nálunk, nem tudom, látok, hogy van, akkor kapunk egy ilyen szütymőt ajándékba. Hát nem sok minden fér amúgy bele, 2 tojás belefér, aztán annyi, amúgy, mert nem egy ilyen nagy valami, de most nem is annyira szeretném egyébként az sok édességet. És akkor minden megmutatom, hogy vettem Kinderbe. Vettem Kinderbe egy ilyet. Ha csoki, akkor legyen jó minőségű. Másik, ezt nagyon szereti, ezt a T8-ast, meg T12-est, meg hanyas szokott még lenni, mit tudom én. És még volt valahol Kinder, itt van egy tojás. Jaj. Úgyhogy ez meg volt az 1000 forint. Itt van egy meglepetés tojás, és akkor mondjuk, hát ez a 3, ez pont belefér amúgy abba a Kinderes zsákba szerintem. Akkor, amit még vettem az ABC-be, amúgy nem fogom tudni elmondani az árakat. Vettem 10 tojást, vettem 2 süteményt, meg is sütöttem, látjátok a hétvégére milyen rendes csaj vagyok? Nagyon szereti a kisfiam, valami 299 forint talán egy ilyen, ha jól emlékszem. Ó, nem tudom. Az egyik az ilyen rumos meggyes ízű kókuszos golyó, a másik pedig egy ilyen kókuszos tekercs, és nagyon szeretik a fiúk egyébként mind a kettő. Ennyire nem érdemes összekoszolni az edényt, amiben meggyúrom, vagy megkavarom nekik. Néha szoktam ilyet venni. Akkor van még egy ilyen Milka Mikulásom. Van egy ilyen kitketes Milkát vettem. Vettem egy darab sajtot, mert elfogyott a sima trapista sajtunk, majd megyünk bevásárolni valahova valamikor, és akkor veszek egy egészet, csak most vettem mégis egy darabkát. Sajtos párizsit vettem, sonkát vettem, vettem Krisztiánnak egy madártejet, ez veszettül drága, 320 forint volt. 320 forint! Ú, de ősz a hajam, úristen, ma fogok hajat festeni. Látjátok, hogy mekkora lenövésem? 1 hónapja festettem pont. Pont 1 hónapja festettem, 4 hete. Igen, pont 4 hete festettem, és már ekkora lenövésem van, úristen. Na, úgyhogy ezt vettem Krisztiának, 320 forint, szerintem marha drága amúgy. Megvettem egy 1,5 kilónyi darált húst,
mert szerintem nagyon szép volt. Nézzétek, mennyire jó kis húsos. Tehát nem ez a zsíros mócsingos. Úgyhogy ezt vettem még. Vasárnap kell ezt legközelebb főznöm, mert tegnap este csináltam májgombóclevest, a Family Frostos kocsitól a legjobb, én onnan szeretem, az a legjobb a májgombóc. De jó, akkor egyébként a kópos is, de a Family is a legjobb, amit idáig a legfinomabbnak ítéltünk. És egy zacskóból, ami van, egy zacskóban, tegnap megszámoltam, azt hiszem, hogy 36 darab golyó, májgombóc, 36 darab, és ez úgy, hogy ketté van osztva az a zacskó, tehát amit lehet kapni a Family-nél, azt hiszem 900 forint vagy 800 forint. Ezeket nem tudom. Egy csomag Mirelit májgombóc, abban 70 valahány gombóc van. És akkor én azt ketté osztom, a fele bement vissza a fagyasztóba, a másik felét pedig beletettem a levesbe tegnap. Ugye a leves kész. A leves megvan, meg a másodikat úgy megcsináltam, hogy a krumplit, a rakott krumplit összeállítottam, teljesen fullon készen van, csak meg kell sütni. Délután még 2-re megy felmérni valahova a férjem, és akkor úgy gondoltam, hogy ha hazajövünk a Zoviból, akkor én ezt betolom a sütőbe, és akkor körülbelül pont friss lesz, mire hazaér ő, és akkor tud enni jó melegen, úgyhogy a leves az már készen van. Úgyhogy főznöm, és akkor az jó lesz, ma van péntek, mára meg holnapra nekik jó lesz, szombat meg szinte még marad valamennyi, az majd megy ki a kutyáknak, és akkor vasárnap fogok megint főzni, vasárnap valami nagyobb kaját kellene, valami húsleves féleséget, és akkor ahhoz gondoltam a darált húst, hogy ezt a Stefániát, ezt a mi repked itt előttem, rúdfasírtot kéne csinálni, ilyen főtt tojásokkal, majd meglátjuk, hogy alakul. Jó, meg voltam a 100-asban, itt szintén helyben, ott hát elbámészkodtam, elkíváncsiskodtam ott egy kicsit, fenyőgirlandért mentem, egy darab volt, azt mondja, a srác hozzam el, mondom, nem hozom el, mert hogyha nem lesz több, akkor, vagy ha másik félét fog tudni hozni, akkor meg hogy fog kinézni, 4 ablakba kéne nekem, és akkor tök hülyén fog kinézni, szerintem, hogy össze-vissza színűek lesznek. Úgyhogy, de pont most ment áruér, és az előbb rám írt Messengerről, hogy menjek be a boltba, majd délután, mert talált, úgyhogy hoz nekem. Ó, mondom, de rendes csákó vagy. És akkor abban voltam, abban a 100-asban, ezt vettem először is, ez egy ilyen übercuki, ez a baronos, ez egész jó minőségű csokoládé, ez a baron, és a szereti gyerek nagyon ezt az adventi naptárat, most eszik egyet, tudom, hogy még nem kezdődött meg a visszaszámlálás, de nálunk már megkezdődött, most eszik egyet, van egy milkás eltéve, meg most vettem ezt, de ezeket nagyon szeretik, ez az icipici csokikat, és ezt szoktam motivációnak is használni nála, tehát egy feladatot, hogyha megoldjuk, akkor mondom, na most majd kapom utána 2 darabot, vagy most ügyes voltál, most kapsz egy csokit, szoktam ilyet kis hülyeséget neki, de szoktam úgy is, hogy megkérdezni, hogy anya, ehetek a adventi naptárba, azt egy fiam, tehát na. Vettem neki egy kirakót, tudom, hogy egyesek szerint ez tök gáz, de nekem tetszik, járművek vannak rajta, ilyen puzzle-ünk nincs, és a puzzle-ben nem valami jó, valamiért nem szereti annyira puzzle-öket, nem tudom, és azért vettem ilyet, ami ez a nagyon, hogy mondjam, könnyűnek ítélem én, tehát azért ez nem az a nagyon nehéz fajta, azért vettem neki ezt, hogy legyen már sikerélménye, hogy próbáljon már meg kirakosgatni, tehát ez fejleszti a kis agyát neki, vagy hogy mondjam, tehát azért ez csak jó egy kis fejlesztőnek is, és képzeljétek el, hogy ez így ez a 3, ez csak 450 forint volt, szerintem tök olcsó amúgy. Akkor van egy szintén, ez egy ilyen mancsőrjáratos, szintén puzzle, ez 60 darabos, hát nem tudom, hogy azt mondja, hogy 30, hol írta, hogy hány centis? 33x22 centis, úgyhogy nem ekkora, mint ez, hanem körülbelül így ennek a duplája lehet. Hát majd meglátjuk, hogy mekkora darabokból áll, remélem, hogy ki fogjuk tudni rakni. Azért ez sok nagy segítség, hogy itt látjuk a képet. Mert volt pár olyan puzzle-ünk, amin volt 4 kép, az fogalmam sem, hogy most melyiket kell kirakni. Akkor amit vettem még neki, ez egy ilyen Lego-szerűség, ilyet lehet belőle összeépíteni.
gondolom én legalábbis. Ez egy ilyen vonatpálya, meg vannak ott ilyen vonatok, meg fa, meg épület, meg mit tudom én mik. De ezek a picike legók, tudjátok. Na ehhez neki még nem sok türelme van, meg kézügyessége, ezt inkább én szoktam neki segíteni összeállítani. De majd eljön az is, és ez itt látja az alján, hogy 2690 forint volt. Szerintem annyira nem volt érte sok. Mindjárt megnézzük egyébként, mert azt nem is néztem meg, hogy hány darabos. 6 éves kortól mutatja, az egy dolog. Na, írja-e valahol, hogy hány darabos? Nem, de egyébként kibontottuk, és hogy azt néztük, hogy ez ilyen Lego kompatibilis-e, és azt néztük, hogy amúgy szerintünk igen, mert ilyenek vannak benne. Le is elejtettem egy csomaggal. Na mindegy, majd... Jaj, hova esett? Ah. Itt vagyok, megjöttem. Majd meglátjuk. Fog-e neki tetszeni? Meg még vettem neki egy ilyen milkásat. Ebben ilyen, tudjátok, mint a Dörmi Maci olyan van. Ez 690 forint volt. Mi van még? Más nincs, ez már a szórólapok, amiket a postaládából kiszedtem. Úgyhogy ennyi mindent vásároltam. Most itt van a jó nagy ginger itt nekem a konyhapultomon. Úgyhogy megyek, elpakolok, aztán megpucolom a gyümölcsömet, mert meg kéne 10 óra iznom lassan. Közben képzeljétek el, hogy sikerült elérnem a gyógyszertárat, felhívtam a gyógyszertárat, és akkor mondták, hogy hát nincsen egyik sem. Mondottam magam, hát ezt már dokumentáltam előre, tudtam, hogy ez így lesz. Meg tudják rendelni. Mondom, nagyon szuper. Akkor mondta, hogy hétfőn délután. Ma péntek van. És már ma nem tudtam bevenni hormont, mert már elfogyott. Mert hogy tegnap délelőtt ugye beszéltem a doktornővel, mondta, hogy felteszi nekem a felhőbe a gyógyszert felírja, de hát ugye, hogy a rendelés, ugye, hogy még véget ért még utána, gondolom, hogy sok adminisztráció, meg minden, így nem került fel időben a receptem ahhoz, hogy meg tudják tegnap rendelni, hogy mára itt legyen. Úgyhogy sajnos így alakult. És akkor felhívtam 3 gyógyszertárat, és Miskolcon az egyik nagyáruházba találtam. Ott van készleten, úgyhogy hát apucika hazajön délután, aztán majd mondom neki, hogy el kéne menni egy kicsit bevásárolni, de tényleg, tehát komolyan veszi egyébként, most azt mondom neki, hogy ott van a hormonom, apa, nem tudok mit csinálni, akkor oda fogunk elmenni. Itt a környékben gyógyszertárakat felhívtam egy párat, de mindenütt nem volt, vagy nem úgy mondom, sehol sem volt, mindenütt rendelős volt, itt volt egyedül. Mondom, akkor majd menjünk oda el, most 5 kilométerre van, nagy távolság, de a hormon meg kell, mert nem lett jó egyébként a pajzsmirigy értékem a vérvétel alapján, hogy tegnap voltam vérvételen, nem lett jó a pajzsmirigyem, a TSH még mindig magas, úgyhogy kell a hormon. Na jó, megyek összepakolni. Na, most megyek a gyermekért. 12:30 van. 1 perc múlva lesz legalábbis annyi. Még nincsen. Úgyhogy semmi érdemlegeset nem csináltam itthon. Illetve egy fontos dolog volt ezért, hogy konzultáltam a életmód tanácsadómmal, a Timikével. Vele beszéltünk Messengeren, mert ugye amiket vettem, amiket láttatok, amiket megmutogattam, amiket vettem újdonságokat, így étkezés kapcsán, azokról kérdeztem, hogy mit, hogy lehet ennem, illetve a laboromat beszéltük át, és ugye arra jutottunk, hogy mióta mi elkezdtük ugye ezt az életmódváltást együtt januárban, azóta nagyon-nagyon sok értékem javult. Sok értékem lett sokkal jobb. Többek közt a fehérvérsejt számom, ami gyulladásra utal ugye a szervezetben,
fehérvérsejtszám, és a fehérvérsejtem az nekem kb. 20 éve magas. De minden egyes vérvételnél, minden egyes labornál kijött, hogy magas. Ha nem is extrémen, de magasabb volt a határérték fölött. És mit akartam mondani? Jaj, és hogy most ez teljesen határértéken belül van, májfunkció is rendben van, tehát minden ilyen fontosabb, lényeges érték. Hál' Istennek úgy alakultak az értékeim, hogy szépen helyre jöttek. Egyedül a TSH van egy kicsit még megkavarodva, vagy megzavarodva, de lehet, hogy ugye a méregtelenítés is, amit végzünk, ugye azzal kapcsolatban is lehet egy kicsit, hogy megbojdult, vagy hogy is akarom nektek mondani. Aztán ugye amikor mi elkezdtük ezt a életmódváltást, akkor a TSH-m az egész magas volt, 45-ös, és gyönyörűen levittük az értéket szeptember, hát ilyen július-augusztus körülre levittük 6-ra az értékemet, ami már egy egész jónak volt mondható, és nagyon örültünk neki. Viszont a doktornő nekem azt javasolta, hogy emeljük meg a hormont, mert hogy a 6 az még mindig sok, de a 45-höz képest azért nagyon jó volt, és megemeltük a hormont, és Timike szerint ott kavartunk be azzal valamit, mert ott felugrott az érték utána, egy hónap múlva volt 19. Most viszont én önkényesen lentebb vettem a dózist, úgymond, körülbelül 2 hónappal ezelőtt, és 39 lett az értékem. Tehát megint nem jó. De mondja Timi, hogy lehet a méregtelenítés miatt is, hogy ugye egy szervezetet azért pucoljuk ki. Nem tudom. Na mindegy, a lényeg az, hogy most újra 175-öt kell szednem. A Syntroxin szedem, a pajzsmirigy hormont, az a neve, Syntroxin. Úgyhogy hát reméljük, hogy most valami javulni fog ezek után. Úgyhogy egyébként tényleg annak nagyon örülök, hogy az összes többi érték az jó, nincs gyulladás a szervezetbe, tényleg jól vagyok, jól is érzem magam. Annyi, hogy ezen még egy kicsit ezen a TSH-n valahogy igazítani kéne, de majd megoldjuk. Úgyhogy ide értem az Ovihoz, megyek is be, aztán nem tudom, még szerintem délután 1-2 képkockával jövök nektek.